Látom, hogy bajban vagyunk, úgy látom, hogy gyengék vagyunk. Az igazság az, hogy az ítéletet már megírták. Én most azért megyek Brüsszelbe, hogy megvédjem Magyarországot és a magyar embereket az igazságtalan vádakkal és hazugságokkal szemben. Én most azért megyek Brüsszelbe, hogy... A magyar miniszterelnök már a vita elején feltűnést keltett azzal, hogy elkésett, ezért újra kellett kezdeni az ülést. Colleagues, let me start again and let me welcome Prime Minister Orbán, who I wanted to shake hands with, but he turned up late for the debate. Approvato. És migrációbarát képviselőtársaim, hát az a helyzet, hogy önök ezt a Sargentini jelentést elbukták. Önök nem győztek, nem kapták meg a kétharmadot ugyanis. Mivel hogy Soros György barátjukat mindenáron ki akarják elégíteni, most elkezdtek csalni, ugye? Azt mondják, hogy a tartózkodás az olyan, mintha az illető nem szavazott volna. Hát legalább egymást ne nézzük hülyének, kedves képviselőtársaim. Most a 197 plusz 48, a matematikából szerzett emlékeim alapján 245. Na most a 245-nek viszont nem duplája a 448. És ennek a nyomatát láttuk itt. Kisország kettős mérce. Christopher Wendick, Swedish television, Mr. Prime Minister here. You mentioned immigration several times as a topic, the main topic in the upcoming election here. Yeah, hi. So, will it... Pontja az, ami Olvasta a Sargentini jelentést? Én az első betűt az utolsó. Mondjon már pár fejezetet belőle. Tessék? Kérem, hogy soroljon fel pár fejezetet. Hát, ahogy említette a szerkesztő asszony is, azt 10 vagy 12 pontban foglalja össze a végén, a bíróságok függetlenségének a kérdése, az állítólagos korrupciós ügyeknek a kérdése, a véleménynyilvánítás szabadságának a kérdése, a média szabadságnak a kérdése. Akkor ha csak ennyit vesztünk és van még, akkor már meghazudtoltuk azt az állítást, hogy ez a migrációról szól. Elnézést kérek, mert hogy nem. De bocsánatot kérek, nem arról van szó, mert a migráció nincsen benne egyébként az előtt a szám. Nem többségé. Látom, hogy bajban vagyunk, úgy látom, hogy gyengék vagyunk, nem vagyunk elég erősek, hogy a saját utunkat járjuk, úgy látom, hogy gyengék vagyunk, és úgy táncolunk, hogy a szocialisták meg a liberálisok fütyülnek. Szeretném, ha jövőben ezen tudnánk változtatni.